innen a víz mélyéről. Fölöttem 4 méternyi kristálytiszta vízoszlop van, körülöttem meg amerre nézek, mindenfelé cápák, ráják és szebbnél szebb halak kavarognak. A liliputi mimikri előző részében a homoklakó élőlényeket vettük szemügyre. Most pedig a homokpadok fölött magasodó korallok felé fordítjuk a figyelmünket. De még mielőtt rátérnénk a korallerdő lakóira, tartsunk egy mikrofonpróbát, hogy jó-e a vétel. Halló, halló! Attila hívja a Tropikárium medencének mélyéről a tengeralattjárókat. Hallottok engem? Halló, halló! Igen! Remek! Tisztán hallak benneteket. Prima a vétel. Nagyon jó, hallok mindenkit. Remélem mára mindenki elolvasta a kötelező olvasmányt. Gulliver utazásairól van szó. Gulliver egyik első kalandos útja Lilliputba vezetett. Azért kértem, hogy olvassátok el ezt a részt a könyvből, mert nekünk is, a búvároknak, akik a korallok közé merészkednek, ugyanolyan törvényekhez kell tartanunk magunkat, mint Gullivernek Lilliputban. Úgy kell mozognunk a korallok között, nehogy kárt tegyünk azokban. Figyeljetek, tengeralattjárók, ha már ilyen jó a vétel, tudnátok mondani valamit, ami olyan lassan nő, mint a korallok? A cseppkő. A cseppkő. Nagyon jó. Bombasztikus. Milyen lassan nő szerinted a cseppkő? Nagyon. Nagyon lassan. Prima. A korallok is ugyanilyen lassan nőnek, hanem még lassabban. Éppen emiatt, ha nektek is megadatik az a szerencse, hogy búvár felszerelésben lemehettek a tenger mélyére, akkor azt javaslom, hogy üljetek egy helyben és figyeljetek. Kora reggel kiugrani az ágyból óriási kihívás. Otthagyni a kényelmes, biztonságos éjjeli menedékhelyet és nekivágni a soron következő nap megpróbáltatásainak bizony nehéz döntés, amit a karácsonyfa férgek a maguk részéről 100-szor is meggondolnak. Ha viszont végre elszánják magukat, az mindenki őszinte örömére szolgál. A karácsonyfa férgek ugyanis gyönyörű állatok. Tapogatókoszorújuk a féle 3 az 1-ben találmány. Egy részről kopoltyú, melynek segítségével az állat hozzájut a létfenntartáshoz szükséges oxigénhez. Más részről érzékelőszerv, ráadásul több funkciós érzékelőszerv, ami nem csak a hirtelen fényváltozásokra érzékeny, hanem a víz gyanús rezgéseire is figyelmezteti gazdáját. Mindennek a tetejébe a díszes tapogatókoszorú szűrő alkalmatosságként is működik, amivel a karácsonyfa féreg elcsípi az áramlat sodorta táplálékszemcséket. A kisebb falatok úgy vándorolnak végig a szűrőrendszeren, mint egy futószalagon, míg a nagyobbakat a tapogatókoszorú sugara egyenesen a szájnyílás felé továbbítja. Van a korallzátonyon egy össznépi játék. Korallhalak játsszák, kivétel nélkül a világ összes tengerében. A neve halacska-bújócska. Úgy kezdődik, hogy a halacskák fels alá úszkálnak. Viselkedésük kezdetben gyanútlan, nem törődöm. Ám ez csak a látszat. Közben ugyanis félszemmel figyelik a környéket, és ha valami gyanús történik, huss, bemenekülnek a korallágok közé. Amikor a veszély továbbált, a halak előjönnek, és kezdődik az egész előről. Van viszont ezzel a halacska-bújócskával egy aprócska gond.
hogy halálosan komoly. Aki itt veszít, az nem húnyó lesz a következő körben, hanem préda. Aki bújt, aki nem, itt vagyok. Az igazat megvalva, ezeket a nagyon pici állatokat lefilmezni egyáltalán nem volt könnyű. Először is oda kellett lopóznom hozzájuk, lehetőleg úgy, hogy ne vegyenek észre. Megfogtam a kamerát, így. Az elejére egy nagyító lencsét csavartam, és jó közelről elkezdtem filmezni. Eddig minden rendben is lenne, csak hogy muszáj volt fényt használni, hogy az élőlénynek kijöjjenek a színei. Máskülönben, mint most láthatjátok, ilyen kékes színű maradt volna a kép. De hogyha felgyújtom a lámpát, már is megjönnek a színek. Nagyon sok fényre volt szükségem például akkor is, amikor a tengeri liliomok karjai között megbúvó apró állatkákat filmeztem. A tengeri liliomok a korallszírt legősibb lakói. Több százmillió éve csak nyújtogatják a karjaikat az áramlatba. Tengeri liliomból létezik majdnem teljesen fehér, de van fekete és vakítóan sárga is. És a java még hátra van. Találni belőlük círmosat, lilát, van csíkos, és olyan is, aminek csak a karjai végén díszeleg egy-egy sárga folt. Hogy a rengeteg kar közül melyik a jobb és melyik a bal, lehetetlen eldönteni, ugyanis a zátonyhoz kapaszkodó tengeri liliomok körében ismeretlen a kétoldali szimmetria. Az ő testük más tüskésbőrűekhez hasonlóan sugaras szimmetria szerint épül fel. A tengeri liliomok keszekusza karjai közt könnyen el lehet tűnni a ragadozók elől. Itt kutat táplálék után például az aprócska kukachal. Felnőtt korában sem nő 2-3 centinél nagyobbra. Mint egy élő csali, úgy illegeti-billegeti magát. A látványos jelzés nem marad észrevétlen. Hamarosan feltűnik egy másik kukachal, és kezdetét veszi a fogócska. Minél erősebb az áramlat, annál több táplálék jut a tengeri liliomnak. De ami jó a gazdának, az nem biztos, hogy jó az albérlőnek. Ilyen erős hullámzásban nehéz megmaradni a karok között. Felesleges úszkálás helyett ez a rák inkább jól megkapaszkodik a tengeri liliomban. Páncéljának színe és mintázata annyira hasonlít a gazdájához, hogy a tengeri liliomon kívül nem sok esélye lenne a túlélésre. A maga részéről ez a halacska is mindent elkövet a ragadozók megtévesztésének érdekében. Olyan szorosan hozzásímul a liliomhoz, amennyire csak lehet, és igyekszik úgy tenni, mintha itt se volna. És tessék, már itt sincs. Figyeljetek, tengeralattjárók! Szerintem egy korallzátony legjobban egy nagyvároshoz hasonlít. Hogy miért? Élőlények építették ezt is, azt is. És mindegyikben se szeri, se száma a furábbnál furább szerzeteknek. Tudnátok mondani még dolgokat, amiben hasonlít a korallzátony egy nagyvároshoz? Hogy sokan élnek ott. Ez nagyon jó ötlet. Valóban rengetegen élnek, hatalmas tömegben fordulnak elő ott az élőlények. Van még ötlet? Sokféle élőlény van mind a két helyen. Igen. Van olyan, hogy egy korallzátonyon több ezer halfaj is él. Mindenkinek van külön helye, hogy hol tud élni. Így van. Nagyon pici, talpalatnyi területekkel kell, hogy beérjék ezek az állatok. A most következő szereplő
Egy olyan élőlény lesz, amelyik igenis nagyon ragaszkodik a maga kis talpalatnyi élőhelyéhez. És ti ki fogjátok találni, még a bejátszás előtt, hogy kiről van szó. Segíteni fogok. Kopoltyúval lélegzik. Kicsi. Pizsamát hord. Tapogatók köztél. Na? Bohóchal. Így van! Ő a bohóchal. Nagyon örülök, mert azt hittem, hogy még legalább 2-3 dolgot el kell mondanom ahhoz, hogy kitaláljátok. Valóban a bohóchalakról lesz szó a most következő bejátszásban. A bohóchal és a tengeri rózsa. Régi barátság az övék, annyira régi, hogy lassan már el se lehet képzelni az egyiket a másik nélkül. Mint minden albérlő, a bohóchal is ki van szolgáltatva a főbérlő kényének, kedvének. Márpedig a tengeri rózsa szeszélyes szerzet. Megvannak a maga bolondériái. Időnként például gondol egyet, és becsukódik. A bohóchalak számára ez maga a rémálom. A tengeri rózsán kívül esélyük sincs a túlélésre. Csak reménykedni tudnak, hogy előbb-utóbb kikerülnek szorult helyzetükből. Ritkán ugyan, de előfordul, hogy egymás közvetlen közelében több lakhatásra alkalmas tengeri rózsa nyílik. Ilyen esetben szinte adja magát az ötlet. Mi lenne, ha valahogy megpróbálnánk átjutni a túlsó oldalra? A bohóchalak őszintén szólva csapnivalóan úsznak. A csalánozó karok védelme nélkül pár pillanat, és már is elkapta őket valami ragadozó. A két rózsa közti távolság áthidalhatatlannak tűnik. Na nem, mintha egy cápának akár álmában is eszébe jutna, hogy bohóchalakra fanyalodjon, de mégis. Aztán az egyik bohóchal összeszedi minden bátorságát, és nekivág. Lásd csodát, épségben átér. A példa ragadósnak bizonyul. Hamarosan az összes bohóchal ott díszeleg az új rózsában. De most, hogy mindannyian itt vannak, a bohóchalak fejében megfordul a gondolat. Vajon mi történhet eközben a régi rózsával? Csak nem akarja valaki elfoglalni? Ilyen halaszthatatlan helyzetben azonnali cselekvésre van szükség. Bohóchalak élete távolról sem olyan vicces, mint ahogy azt a nevük alapján gondolnánk. Először is kicsi helyen kell élniük. Másodszor szigorú rangsor szerint. Nem csoda, hiszen ha nem lenne rangsor, állandó lenne a rendetlenkedés, a rakoncátlankodás. Kell valaki, aki rendet tesz, ugyanúgy, mint nálatok az osztályban. A bohóchalak között ezt a feladatot a domináns nőstény látja el. Ő a legnagyobb. Utána következnek a rangsorban a hímek, méghozzá, hogy egyre lejjebb mennek a rangsorban, egyre kisebb hímek. Tegyük fel, hogy eljön az az idő, amikor a domináns nőstény elpusztul. Mi történik ilyenkor? Ekkor a rangsorban utána következő hím gondol egyet, és nőstény lesz. Meg fog nőni hirtelen. Ő kerül a nőstény helyére.
A többiek meg mind eggyel előrébb kerülnek a rangsorban, és a rózsában megnyílik a hely egy újabb jövevény számára. Ez alapján azt hihetnénk, hogy nincs is jobb dolog, mint a tengeri rózsa legnagyobb halálnak, bohóc halálnak lenni. Csak hogy a nőstény dolga egyáltalán nem könnyű. Évente 40 000 ikrát kell leraknia. Általában közel 10 éven keresztül szaporodni, ami majdnem fél millió ikrát jelent. És most jön a legrosszabb. Ebből a fél millió ikrából jó, ha 2 megéri a felnőtt kort. Messziről megismerszik, melyik bohóc halnak van ikrája. A szülőállat a szokottnál is bátrabban őrzi a tengeri rózsát, és időről időre visszatér a tapogatók takarásában rejlő fészekhez. Az elején nem tudni, melyik ikra lesz az, ami csodával határos módon felnőtté cseperedik, ezért mindegyiknek kijár a gondos bánásmód. Néhány nap, és a kikelő halivadékokat magával ragadja az áramlat. Napokig, hetekig sodródnak a nyílt tengeren, és ha szerencséjük van, az utazás valami ragadozó bendője helyett egy másik tengeri rózsa tapogatói közt végződik. Az előbbiekben már beavattalak titeket a lilliputiak filmezésének kulisszatitkaiba. Elmondtam, hogy kell kamerázni, hogyan kell világítani, de ezek a titkok fabatkát sem érnek, ha nem tudjátok, hogy hol van az az élőlény, akit filmezni kell. Bevallom nektek, hogyha nem lettek volna a víz alatt segítségemre, én se találtam volna meg azt az élőlényt, aki most következik. Ugyanis a lilliputi mimikriben bemutatom nektek a világ legkisebb gerinces állatát. Van valakinek tippje, hogy mekkora lehet a világ legkisebb gerinces állata? Szerintem 1-2 centi. Nagyon jó tipp. Még egy tippet kérek. 1,5 centi. Szuper! Közel jártok az igazsághoz. Ott van még egy tipp. 1. Ön a nyertes. A világ legkisebb gerinces állata, a törpecsikóhal ugyanis akkora, mint egy 1 forintos. Az ön nyereménye 1 kerek forint. Akárcsak az afrikai szavannáknak, a trópusi korallzátonyoknak is megvannak a maguk nyomolvasói. Ők azok, akik találnak is, nem csak keresnek. Tekintetüket a legapróbb részlet sem kerülheti el. Herkentyű vadászok. Így hívja őket a többi búvár, és nem véletlenül. Az igazán jó herkentyű vadász órák ezreit töltötte már el a víz alatt. A szeme hozzászokott a kereséshez. Kitanulta a tengeri állatok rejtőzködési technikáit, és úgy ismeri az átonyt, akár a tenyerét. Tudja, melyik állatot hol érdemes keresni. Tegyük fel, hogy a cél a világ legkisebb gerinces állatának felkutatása. Ez esetben a herkentyűvadász a zátonyperem felé veszi az irányt. Süllyedni kezd a meredeken alázuhanó szirtfal mentén, és meg sem áll egy jókora legyező koralltelepig. A keresett állat olyan piciny, hogy lehetetlen észrevenni. Ha csak tapasztalt herkentyűvadászunk finom legyező mozdulatokkal rá nem veszi a korallpolipocskákat, hogy egy rövid időre becsukódjanak. Ott van. A világ legkisebb termetű gerinces állata, a törpecsikóhal lelepleződött. Kinyújtott testhelyzetben egy törpecsikóhal 12-15 mm hosszú. Kapaszkodás közben felkunkorított farokkal ennek körülbelül a fele. Ez kevesebb, mint egy tizede a csikóhalak rokonságában szokásos 20-25 centis méretnek.
Most, hogy a korallpolipocskák újra kinyíltak, a törpecsikóhal ott folytatja, ahol abba hagyta. Keres magának valami ehetőt. Ha az egyik korallágacskán nem jár szerencsével, gyorsan átszökken egy másikra. Tápláléka a korallpolipok közt bóklászó gerinctelenek közül kerül ki, amelyek még a törpecsikóhalnál is kisebbek. Szó se róla, nehéz rájuk bukkanni, de nem lehetetlen. A törpecsikóhal módszeresen átkutatja a terepet. Az apró préda egyszer-kétszer elkerülheti a figyelmét, de a törpecsikóhalnak ez sem szegi kedvét. Tudja, hogy az idő neki dolgozik. Pápua-új-guineai búvárexpedícióm alkalmával egyszer sem találkoztam még egy ilyen érdekes és mulatságos hallal, mint a törpecsikóhal. Higgyétek el, hogyha rajtam múlik, csak ezt az állatot filmeztem volna. Kis szerencsével talán sikerült volna lefilmeznem azt is, ahogy világra jön a törpecsikóhal. El tudjátok képzelni, mekkora lehet egy törpecsikóhalnak a kicsinye? Ne találgassatok, elmondom, 1-2 milliméter hosszú lényekről van szó, amelyeknek saját koponyája, bordája, úszói, szeme, agya van. 1-2 milliméter hosszú. Ezek az igazi parányok, a gerinces élővilág legkisebb képviselői. De sajnos az expedíciónk végéhez közeledett, és lassan, feltartóztathatatlanul beköszöntött az esős évszak. Sehol nem jut olyan mélyre a napfény a tengervízében, mint az Egyenlítőnél. Déltájban, ha tiszta a víz, a meredeken beeső napsugarak akár 100 méter mélyre is lefurakodnak. Naplemente után azonban fordul a kocka. A mély tengerek felszínig kúszó sötétjébe ilyen tájt csak a búvárlámpák lopnak némi világosságot. A víz alatt ez a halovány fény épp hogy elegendő az eligazodáshoz. Ha viszont fényképet akar készíteni, a búvárnak a kézilámpájénál sokkal erősebb fényre van szüksége. Olyanra, amelynek intenzitása, ha csak egy pillanatra is, de vetekszik a nap fényével. A vakuk szapora villogása arra enged következtetni, hogy a trópusi tengerek mélyén éjszaka is rengeteg érdekes herkentyű nyüzsög. De a mesterséges fénybombák nem nagyon tudják kizökkenteni az éjjeli állatokat. Megéltek ők már ezeknél sokkal nagyobb villanásokat is. Kedves tengeralattjárók! Merülési időnk lassanként a végéhez közelít. Köszönöm, hogy eljöttetek. Találkozunk a Liliputi Mimikry következő adásában. Sziasztok!